Az előző videóban rögzítettünk két felhasználót, most nézzük meg, hogy tudunk hozzájuk állományokat rendelni. Az első feladat az lesz, hogy adjunk az adminnak jogosultságokat ezzel a kulcsfelhasználóval, amivel be vagyunk lépve. Először is kattintsunk a cégév választásra. Vegyük észre, hogy alul ez a két gomb most már nincsen kiszürkülve. Kattintsunk először a cég user gombra. Ebben az ablakban tudjuk majd megadni a jogosultságokat. Tehát az adminnak minden cég felett jogosultságot akarunk adni, ezért pipáljuk ki az összeset. Kattintsunk az összerendelések mentésére, majd a kilépésre. A következő lépés az lesz, hogy ezzel az admin felhasználóval jogosultságot fogunk adni az MC tagnak a tesztcsoportban szereplő cégekhez, ami valójában az Alkatrészker Kft. Lesz. Tehát először is kattintsunk a felhasználóváltás gombra. Itt válasszuk ki az admint, írjuk be a jelszót, majd lépjünk be ezzel a felhasználóval, és kattintsunk a cég user gombra. Ezt követően itt válasszuk ki az MC tagot, és adjuk meg neki a jogosultságot az Alkatrészker Kft. Felett. Úgy, mint az előbb, kattintsunk az összerendelések mentésére, majd a kilépésre. Ellenőrizzük le, hogy az MC tag valóban csak az Alkatrészker Kft.-hez fér hozzá. Ehhez váltsunk felhasználót, válasszuk ki az MC tagot, és lépjünk be vele. Látható a cégév választás ablakban, hogy valóban csak a tesztcsoportban szereplő Alkatrészker Kft. Állományaihoz fér hozzá. Váltsunk vissza az admin felhasználóra, és belépést követően látható, hogy ő valóban az összes állományhoz hozzáfér. Egyébként, hogyha a kapcsolatokat szeretnénk exportálni, ezt az alábbiak szerint tudjuk megtenni. Kattintsunk a cég user gombra. Ha az új ablakban itt felül az összes kapcsolatot kipipáljuk, akkor láthatóvá válik, hogy melyik felhasználóhoz melyik állomány van hozzárendelve, illetve itt alul megjelenik az Excelbe történő exportálást elősegítő gomb.